Köszöntöm a kedves nézőket, most lett vége a január végi testületi ülésnek, ami közmeghallgatással volt egybekötve. A testületi ülés után polgármester úrral, Dobos László polgármester úrral beszélgetünk. Mi volt a legfontosabb téma, polgármester úr, amit a testületi ülésen megvitatta? Köszöntöm Önt is és a kedves nézőket. Hát a legfontosabb napirendi pont mindenképpen a költségvetés elfogadása volt, hiszen az éves munkánkat a költségvetés elfogadásával, megtervezésével kezdjük, és ez adja az alapot a munkánkhoz. Mit lehet tudnunk erről a költségvetésről, az idei év költségvetéséről? Mire számíthat a város? Nagyobb-e a költségvetésünk, mint például a tavalyi évben volt? Mik a fő pontjai? Összegben mindenképpen lényegesen magasabb, 5,9 milliárd forintról beszélünk. Nagyon sokszínű ez a költségvetés. Különböző elvek alapján dolgozzák ki a szakemberek a számokat, a bevétel és a kiadási számokat. A vezérelv az volt, hogy a város működésének a színvonala folyamatosan emelkedjen, legyen ez a költségvetés egy reális költségvetés, jusson mindenre, elsősorban természetesen a kötelezően ellátandó feladatokra, de emellett azokra a feladatokra, amit önként vállalunk, biztosítson egy alapot arra, hogy a pályázatokhoz meglegyen az önerő, a fejlesztések ennek megfelelően minél jobban és gyorsabban tudjanak bekövetkezni, és serkentse az egész rendszert, hiszen itt nagyon sok intézmény költségvetése is benne van ebben a városi költségvetésben, a takarékosságra, de a munkára is. Milyen újítások vannak ebben a költségvetésben? Szerencsére sikerült forrást elkülönítenünk olyan dolgokra, például, mint a kamerarendszer továbbfejlesztése. A térfigyelő kamerák ötlete az már régóta motoszkál a fejünkben, és hát kisebb mennyiségben volt is itt a városban. Most van lehetőség arra, hogy a már felszerelt 12 plusz 4 kamerarendszeren túl, ebben az évben még további 17 felszerelésére is lehetőség. A közbiztonság szempontjából ez mindenképpen egy előrelépés. De ugyanilyen előrelépés jelent az is, hogy tudjuk támogatni a karcogi újszülötteket, és nem szociális alapon, hanem alanyi jogon. Erre is elkülönítettünk egy bizonyos pénzösszeget, 5 millió forint erejéig, így minden ez évben születendő gyermeknek egy támogatást tudunk biztosítani. Ennek valószínűleg nagyon fognak örülni majd a családok, az újszülöttek szülei. Polgármester úr, hogyan látja, tartható lesz ez a költségvetés, mire számíthatunk az idei évben? Mik a kilátások, remények? Igen, hát mindenképpen tartani kell a költségvetést, ez egy ilyen alapszabály. Nem szabad elmozdulni egyik irányba se, se a bevételek nem szaladhatnak el túlzottan, sem a kiadások nem szaladhatnak el túlzottan. Egyensúlyt kell tartani időben és mennyiségben is. De ez a költségvetés, ez lehetőséget biztosít arra, hogy azért legyen egy szabad átjárás térben és időben, úgymond, hiszen előre pontosan nem lehet kiszámítani a fejlesztések ütemezését sem, tehát hogyha szükséges, akkor természetesen módosítunk a költségvetésen, mindig a helyzethez igazítjuk. Egyébként törvényi előírás is, hogy negyedévenként módosítani szükséges. Polgármester úr, még egy kérdés, talán a legfontosabb, mindenki megszavazta ezt a költségvetést? Hát sajnálom, de nem szavazta meg mindenki. A két jobbikos képviselő nem támogatta ezt a szerintem nagyon-nagyon jó költségvetést, és ez már csak azért is fájó, mert nagyon sokat papolnak arról, hogy hogy lehetne a város tovább fejleszteni, milyen dolgokat kellene megtenni. Most mégsem támogatták ezt a költségvetést. Érdekes, hiszen a baba csomaggal is a születések számát szeretnénk egy picikét nem emelni, hanem erre inspirálni a szülőket, ez is egy gesztus a részünkről. De talán ami a legfájóbb az, hogy ebben a költségvetésben bizony a tartalék keretből 130 millió forint elkülönítésre került béremelésre. A közszférában dolgozók,
közül nagyon sokan, több száz ember 11%-os béremelésben részesül, visszamenőleg egészen január 1-től kezdődően. Na most ezt nem értem, hogy az embereknek a támogatása miért nem a szívügye a jobbikos képviselőknek. Köszönöm szépen, polgármester, az interjút, és majd fogunk még beszélgetni a mai testületi ülés anyagáról, témáiról. Köszönöm az interjút. Köszönöm a lehetőséget.